A brassói fellegvár a Márton tetején épült erőd, amelynek eredeti célja az volt, hogy megakadályozza a brassói városerőd ágyúzását a környéki magaslatokról. A vár területe körülbelül 80x100 méteres kinézete és szabálytalan négyszögre hasonlít. Van 4 bástyája, amelyek a 4 jégtáj fele mutatnak. Ezen kívül van egy patkó alakú torony, melyet 1524-ben építettek ki. A 18.-19. században Habsburg csapatok állomásoztak benne. A 16. század közepén Giovanni Battista Castaldo Erdély erősítését javasolta a török fenyegetettség miatt. A tervezett erődítmények többsége pénzhiány miatt nem valósult meg. A Márton-hegyi patkótornyot 3 kisebb toronnyal bővítették Brassó védelmére. Alessandro da Urbino tervezte az építkezést, amely 1552-től 1553-ig tartott. Az erőd körül földtöltést és árkot is létesítettek. Néhány történész szerint egy félkör alakú külső kőfal is védelmet nyújtott az erődnek. Benkő József szerint az erőd föld alatti helyiségeiben keleti kereskedők őrizték értékeiket. 1618. októberében tűz ütött ki az erdődben, az őr hanyagsága miatt elpusztítva a belső faállványzatot. A károk kiavítása 1625-ben fejeződött be. Az 1688-as fogarasi nyilatkozat szerint Erdélyben a török uralom véget ért, helyét a Habsburg uralom vette át. Brassó városa fellázadt az osztrák uralom ellen, elfoglalta a fellegvárat, de császári csapatok kényszerítették a megadásra. A várat kisajátították és katonai célokra használták. A 19. századra elveszítette katonai funkcióját, de továbbra is a város szimbóluma maradt. Emellett szórakozóhelyként is szolgált és kapcsolódik az 1848-49-es forradalomhoz, amikor is 200 honvéd védte az oroszok támadását. A fellegvár későbbi történetében az ostrom utáni javítások során létrehozták a belső várudvar ciszternáját. Az első világháborúban a fellegvár stratégiai jelentőségű volt Brassó 1916-os román megszállása utáni harcokban. A döntő csatában az 51. honvéd hadosztály elfoglalta a magaslatot, befolyásolva a csata kimenetelét. A háború után Erdély Románia részévé vált, és a fellegvárat többek között börtönként használták. 1932-ben II. Károly román király kapta ajándékba a várat. A kommunizmus után különböző funkciókat látott el, majd 2015 óta zárva van, és az épület állapota romos. 2022-ben a legfelsőbb ítélőszék a román állam tulajdonjogára ítélte a műemléket. Az épület értékét 2021-ben 3,3 millió euróra becsülték. Ennyi lett volna a töri projektem, köszönöm szépen, hogy meghallgattátok.